Biztos vagy abban, hogy csak egy forradalmár élete lehet izgalmas? A 20. század egyik legnagyobb reakciós gondolkodója Rácz volt erre. Nincs olyan ostobaság, amit a modern ember nem képes elhinni, ha már nem hisz Jézus Krisztusban, írta Nicolás Gómez Dávila. Kiváltságos anyagi körülményei miatt nem kellett sokat dolgoznia. Minden héten 10 percet beszélt szőnyeggyára vezetőjével. Ilyenkor arra utasította, hogy növelje a profitot, aztán visszavonult könyvtárába, ahol a barátaival vitatkozott az élet nagy kérdéseiről. Általában csak akkor hagyta el a könyvtárát, ha a jockey klubba ment, mert szerette a lovas pólót. De fel kellett hagynia a sporttal, mert úgy alakult, hogy miközben rágyújtott egy szivarra, leesett a lováról. A Don Colacho becenévre hallgató Dávila 1913. május 18-án született Kolumbiában, Bogota közelében egy gazdag polgárcsaládba. 6 éves korában Európába költöztek, ahol a párizsi bencésekhez járt iskolába. Ekkor sajátította el a latin és a görög nyelvet, és szerette meg a klasszikusokat, de sohasem járt egyetemre. Amikor hazatért, megnősült, és 3 gyermeket nevelt fel feleségével. Dávilát azonban nem különc életvitele, hanem a kereszténységről, a politikáról és a modern világról alkotott nézetei tették híressé. A hírnevet amúgy nem kereste, és nagy műveket sem akart írni. A kedvenc műfaja az aforizma volt. 2 csoportra osztotta az embereket. Az egyikbe azokat sorolta, akik hisznek az eredendő bűnben, a másikba pedig az ostobákat helyezte. Igazi arisztokratának azokat nevezte, akik lelki életet élnek, mert megfigyelte, hogy ha valaki úgy küzd a társadalmi igazságtalanságok ellen, hogy közben nem akar szent lenni, akkor tömeggyilkos lesz. Úgy gondolta, hogy a kereszténység nem azért van, hogy a társadalmi szolidaritást biztosítsa, hiszen a katedrálisokat sem turisztikai céllal emelték. Csalódott lett, amikor az egyház szélesre nyitotta a kapuit, bár tudta, hogy ezzel a kívülállóknak szerették volna megkönnyíteni a belépést, de szerinte ezzel inkább a bent lévők távozását segítették elő. Nem vágyott politikai karrierre, pedig lehetett volna elnöki tanácsadó, vagy éppen Kolumbia nagykövete az Egyesült Királyságban. A politikát az erő és az erkölcs közötti kapcsolat művészetének tartotta, amely nem a legjobb megoldás megtalálásáról, hanem a legrosszabb megakadályozásáról szól. Szerinte egy politikus talán képtelen arra, hogy minden butaságot komolyan gondoljon, de az biztosan kitelik tőle, hogy bármilyen ostobaságot kimondjon. Gabriel García Márquez azt nyilatkozta róla, hogy ha nem lenne baloldali, úgy gondolkodna, ahogy ő. Dávila tényleg nem volt a baloldal barátja. Szerinte a baloldaliak tragédiája az, hogy helyesen felállítják a társadalmi problémákra vonatkozó diagnózist, de súlyosbítják a betegséget a kezeléssel. Dávila azt is állította, hogy minden értelmiségi ember és a kommunizmus közötti házasságtöréssel végződik. Azért a féktelen kapitalizmust is ostorozta, mivel mindkét ideológia azt hirdette, hogy az embernek nincs szüksége Istenre a boldogsághoz. Nem szerette a forradalmárokat, mert úgy gondolta, hogy mindig a következő zsarnoki rendszer szótárán dolgoznak. Ezzel szemben ő reakciós volt, tehát olyan ember, aki méltósággal szenved hajótörést. Aki jó humora és pesszimizmusa miatt nem hibázik és nem unatkozik. Aki szerint a hierarchiák mennyeiek, csak a pokolban egyenlő mindenki. Gondolatait először Németországban fedezték fel. Dietrich von Hildebrand, Ernst Jünger és Martin Mosebach is nagyra tartották. Dávila egy nappal a 81. születésnapjának előestéjén halt meg, a 30 000 kötetes könyvtárában. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.